Főzzünk teát! Dobáljunk bele a katlanba gyógyfüveket, gyújtsunk alá. Én akkor arra ülök, hogy hát nézd oda megtölteni a szofjám szélig. Jaj, már lobog a víz! Jaj, de jó illata van! Alex fejem is érzi? Igen. Zsombi fejem is érzi? Nagyon is. Jaj, kóstoljuk meg! Nehéz töltsölj belőle, mert gyönge maradt. Erősek vagyunk? Én nagyon. Az óvónőknek nagyon nagy módszertani segítséget adott ez a folyamat, mert a gyerekek által játszott, gyakran megjelenő élményekből épült és alakult ki a mese, ami nem egy leírt mese, hanem a gyerekek által tovább szőtt, és minden pillanatban új-új elemeket megjelenítő folyamat volt. A gyerekek is nagyon élvezték, az óvodapedagógusok is, a csoportok közösen játszották, úgyhogy közös élmény volt óvónőnek, gyereknek egyaránt. Hát a kanalatok hol van? Itt te öreg anyám. Na, mondhatom, szép kis lépcső. Hát akkor együnk. Ha nem mondom, jót főztetek. Ez csíp is. Igen, pikáns. Zsíros is. Na hát. Töröljük meg a szánkat is, de szépen rám. Ja, hogy ezt így köt. Igen. Most elmosogatunk, jó? Tűztáncolóink. Én is segítek mosogatni. Gyertek, Adjátok a mosogatunk. mosogató szivacsot. Nem kellett. Nem jön. Hát hogy mosogat? Mutatjuk, öreg anyám. Keringeti borsok, eltölt a kis borsok, másikat kell venni, azt is összetörni. Na, egy ismerősömtől hallottunk erről a rendezvényről, és a kislányommal jöttünk el, és megnéztük az óvodásoknak az előadását, és nagyon tetszett mind a kettőnknek. A kislányom is nagyon élvezte, ő is óvodás, ő még csak kiscsoportos. Nagyon aranyosak voltak a gyerekek, hát látszott, hogy sok munka van ebben az előadásban, bár mondjuk azt gondolom, hogy a gyerekek, hogyha csak úgy, amikor próbáltak, akkor biztosan sokkal több játékot tudtak belevinni, mert gondolom, hogy kicsit izgatottak voltak így a közönség miatt. De nagyon aranyosak voltak, és azt gondolom, hogy saját maguk csinálták a díszleteket és a kellékeket is, úgyhogy ezt igazán nagyra értékeltük. Hát akkor Isten veletek, viszont látásra ti medvék. Viszont látásra, öreg anyám! Nagy szerencsétek, hogy öreg anyátokra szólítottatok. Na hát, visszaállt a rend a világba, hal a vízbe, béka is majd a vízbe, csillag az égre, gyerek az árnyékba, hát ennyit tudtunk ma tenni. Hát a viszontlátásra! Meghajulnak a sárkányok, a medvék, Nagyon remélem, hogy ez a mese, amit ebből a történetből végül le is írtam, hogy ezt a gyerekek majd szeretni fogják, és majd emlékeznek rá, hogy ez volt az ő Rigóder dombi varázsmeséjük.